Na, akkor csocsi. Nézzük a következő példát. Van itt két tálkánk, egyikben van 2 liter, a másikban van 1 liter vízünk, tehát hogy akármi más, csak lényeg az, hogy mind a kettőnek a fajhője az igazából ugyanaz. Tehát itt, amikor megadunk, és most vízről van szó, az ugye egyenlő 4,2 kJ per kilogramm fok. Ugye hát ez a kilojoule mit is akar, hogy mekkora energia kell anyag 1 kg-ának az 1 Celsius fokos hőmérséklet megemeléséhez. Hú, de ezt nagyon jól megfogalmaztam. Na hát a lényeg, hogy itt van egy harmadik tálka, és ugye hát ezt belevisszük. Hát akkor nyilvánvalóan nem kell nagyon néz hozzá, hogy akkor ez össze fog keveredni, ebből lesz itt ugye 3 liter, és hogy akkor mekkora lesz a hőmérsékletünk, hogyha tudjuk a következő adatokat. Ez itt 80 fokos, és ez itt 40 fokos. Na jó, hát akkor a minket érdekel, hogy ez a termikus kölcsönhatás, hogy termikusan, tehát hőmérsékletben kölcsönhatásba kerülnek egymással, akkor mit is lehet felírni? Hát először is felírhatjuk azt, ugye a Q felvett egyenlő a Q leadottal. Na most itt szerencsénk van, mert ezt lehet látni nyilvánvalóan, hogy ha beöntünk egy melegebb vízbe egy hidegebbet, akkor ha még ez több is nála, ez le fog hűlni, ez meg melegedni fog, tehát akkor az azt jelenti, hogy ide még vesz fel hőt, még felvesz hőt, ugye azt jelenti, hogy még felvesz energiát, akkor azt jelenti, hogy az melegedni fog. Tehát mindenképpen akkor ez fog melegedni, ez meg ugye le fog adni. De ennél van egyszerűbb módszer is. Annyit kell itt az egésznél megjegyezni, hogy a summa delta a belső energiaváltozásnak az összege, tehát az a Q1, meg Q2, meg Q3, meg Q4, meg Q5, meg stb. Na írjuk is le. Ugye, hogy ez a Q1, meg Q2, meg Qn, ugye a szummájuk egyenlő nulla. Ez abból következik itt, hogy ezt ha átrendeznénk, hogy Q fel mínusz Q le az egyenlő nulla, és akkor lennének olyan kis részek, mint például a C, M, delta t-s részeknél, hogy valamikor ez a delta t mínusz lenne, szóval akkor igazából az lenne a Q le, és akkor más oldalra rendezve, akkor a pozitív előjö lenne, de ez nem is annyira fontos. Itt az a tuti módszer, hogy ha két dolgot vizsgálunk, hogy ugye lesz mindig egy T1, egy T2 és egy T közös. Hogy azt mondjuk erre, hogy az M1, tehát C szeremszög delta T-nek az alakja, és ugye a C víz delta T, ugye az a T közös mínusz itt a T1-es indexet kapja. Ugye miért? Hát most, mert így akkor az egyik, annak fel van az, hogyha ez esetlegesen nagyobb lenne, mint a T közös, akkor az mínusz lenne, és akkor pont ki az egyenletünk. De így viszont csak összeadjuk, meg tudom, most van, akkor nem értem, amit mondok pontosan, de nem is baj, ezt kell megtanulni, és a többi az meg kiadja magát. M2 szor CV szor delta T, ugye az a T közös, mínusz, hát ezt jó, bocsánat, ez ehhez tartozó hőmérséklet, az meg ez. Hát akkor, ja is, igen, ez egész egyenlő nullával. És akkor nézzük, M1, ugye, hát nagy ész kell hozzá, 2 liter az 2 kg. 2 kg szorozva a C víz, 4,2 kJ per kilogramm
fok szorozva, ugye, hát ezt keresjük a T közöst, mínusz T1, a T1 azért az 80. Jó, első részünk megvan. Plusz M2 az 1 szer 4, most nincs kedvem adni ezt a sok hülyeséget, szer 4,2 szorozva TK, tehát C, hol a C van? Meg C, M szer C szer delta T, T ez a kettes hőmérséklet, jaj, ez itt a 40, jó, most ezt így írom, egyenlő 0. Na nézzük, hogy most ez itt látszik és ez kiesik, tehát azért lesz ez, hogy ugye ez 4, ja, kipötyögöm. Na jó, írjuk így akkor, hogy 4,8 T2 mínusz 80 plusz 4, mi vagyok? 8,4. Igen, 4,2 TK mínusz 40 egyenlő 0. Jó, akkor hát ezt most itt folytatom. Ugye akkor 8,4 TK, ez itt K, nem kettes, mínusz, ugye 8,4-szer 80, 672, plusz, az ezt jobb az zárójelbe, 4,2 TK mínusz 4,2-ször 40, 168 egyenlő 0. Na nézzük akkor. Mi lesz itt? 4,2. Én már hülye vagyok. 8,4, 8, 9, 10, 12, 12,6 TK. Ugye egyenlő. Na jó. 168 meg 6, 7, 2 az 840, és akkor a TK egyenlő, ugye 840 12,6 az egyenlő 66,6 fok Celsius, és azt jelenti, hogy ennyi a közös hőmérséklet. Csocsi!